Üdv mindenkinek, egy kis videót szeretnék bemutatni az 564 XP első indításáról. Nézzük! Százas benzin, XP olaj. Kb. Félig töltöttem. Ugye erről annyit kell tudni, hogy ez a Husqvarna első injektoros gépe. Nincsen rajta sok minden, egyetlen egy leállító gomb, meg egy primárpumpa. Már most ugye én vigyázok a fülemre, mert kezdek rosszul hallani, úgyhogy fölteszek egy fültokot. Szóval nem sok mindent lehet a géppel csinálni, nincs szívató, nincs semmi, ennyi egy leállító gomb és ennyi. Tetszik így elsőre, hát majd meglátjuk a vallatásnál. Egyelőre ennyi.